Üdvözlöm Önöket, ez az Akvarádió a 100.6-on, a mikrofonnál ebben az órában Szendi Hajni, és ma, a jövő héten ugyanekkor és utána egy héttel, ezen a keddi napon dr. Lenkei Gábor lesz a vendégem, aki egy igazi botránykönyvet írt, mondhatjuk ezt, Cenzurázott egészség, ez a címe, ezt a könyvet korábban én már ajánlottam Önöknek itt a rádióban, de egy picikét nézzünk is mögé. Ugye dr. Lenkei Gábor, tehát a doktor az azt jelzi, hogy orvos vagy, és ha valaki elolvassa a könyvet, kiderül, hogy tényleg. Akkor egy orvos miért támadja a gyógyszeripart, az orvosokat, és úgy ámblok az egészet? Ez nagyon, igen, orvos vagyok. 86-ban végeztem Debrecenben, itt éltem 12 évig. 6 évig dolgoztam a klinikán. Én az orvosokat nem támadom, ez nagyon fontos. És az orvosok sem veszik támadásnak a könyvet. Nagyon sok orvos keresett meg a könyv elolvasását követően, és hát a reakciójuk azt mutatja, amit mindig is gondoltam az orvosokról, hogy ők alapvetően jó szándékú, segíteni akaró emberek, legalábbis a túlnyomó többségük, de nincs hozzá eszközük. A gyógyszeripart, igen, azt támadom, mert a gyógyszeriparnak az az érdeke, hogy betegek legyünk, ez sokszorosan bizonyítható, és a könyvem szándékosan úgy írtam meg, hogy az nem csak Lenkei Gábor véleményét tükrözi, hanem rengeteg neves szakembert, többek között Nobel-díjas tudósok, a referenciáim, akik elmagyarázzák, hogy a gyógyszeripar hogyan akadályozza meg azt, hogy az emberek egészségesek lehessenek. Induljunk el az elejéről az egésznek. Te lediplomáztál, orvos lettél, könyvedből kiderül, hogy el is kezdtél dolgozni a szakmádba. Mi történt? Mi volt az a huszárvágás, ami miatt ott hagytad ezt az egészet? Nem egy dolog történt, hanem inkább azt mondanám, hogy dolgok sorozata, de ebből néhány jellemző. Például negyedéves orvostanhallgató voltam, és a gyógyszertani intézetben dolgoztam, tudományos diákköri munkát csináltam, és ott láttam egyszer egy listát, amin felsorolták azokat a gyógyszereket, amiket kivonnak a forgalomból. És láttam az indoklást is, és ilyen indoklások voltak, hogy nem hat, hatásossága nem bizonyított, több mellékhatása van, mint jótékony hatása, volt egy májvédőszer, ami időnként májrákot okoz, és igazából az volt az első pofon, akkor még mint a 3 kismajom. Befogja a szemét, a fülét és a száját. Úgy reagáltam, mert nem igazán tudtam feldolgozni és elhelyezni ezt az információt. De ha belegondolunk, akkor miről is van szó? Én úgy tudtam, hogy ahhoz, hogy egy gyógyszer forgalomba kerülhessen, hosszú-hosszú éveken át, költséget nem kímélve, milliónyi állatkísérletben is, aztán bizonyos keretek között emberkísérletekben vizsgálják, és az garantáltan hatékony. Ezért kerül forgalomba, és a mellékhatásai pedig eltörpülnek a jótékony hatása mellett, legalábbis én ebben a naív hiszemben voltam, és megdöbbentett az adat, hogy 10-15-20 év forgalmazás után egyszer csak hip-hop kiderül, hogy ez a gyógyszer nem hat. Ez nem derült ki a forgalomba hozást megelőzően? Vagy a mellékhatás nem derült ki a forgalomba hozást megelőzően? Nem tudtam mit csinálni ezzel az adattal, és aztán jöttek hozzá újabb adatok. Ez olyan, mint amikor először csak egy kicsit van büdös, és aztán már olyan nagyon büdös van, hogy ki kell menni, és én ki is mentem, felmondtam. Alapvetően az utolsó csepp a pohárban, amikor felmondtam, az volt, a női klinikán dolgoztam, és az onkológiai osztályon is kellett tevékenykednem, és láttam, hogy nem igazán tudjuk meggyógyítani az asszonyokat, nem tudunk rajtuk segíteni, viszont találkoztam egy módszerrel, amit egy orvos csinált, Gerson doktornak hívják, egy orvos csinálta a módszert, és annak a hatásfoka természetesen nem 100%, de többszöröse volt annak, mint amit mi használtunk a klinikán. Hogy mit is csinált Gerson doktor, mi volt a módszerének a lényege, hamarosan kiderül. Továbbra is vendégünk itt az Akvarádióban dr. Lenkei Gábor, a Cenzurázott egészség című könyvírója, és hát ugye ott tartottunk, hogy az onkológiai osztályon dolgoztál Debrecenben, és arra jöttél, hogy nem tudod meggyógyítani, és az orvosok sem tudják nagy százalékban a rákos nőket meggyógyítani, és akkor találkoztál egy új módszerrel. Mi volt ez? Ez Gerson doktor módszere volt. Lehet, hogy a hihetetlenségéhez, vagy ahhoz, hogy nem fogadják el, hozzájárul, hogy hihetetlenül egyszerű. Erről mindig eszembe jut Semmelweisnek a sztoria, ugye nőgyógyász voltam, aki azt mondta, hogy ha kezet mosunk klóros vízben, akkor nem halnak meg az édesanyák gyermekágyilázban, és ez túl egyszerű volt, hihetetlen. Hosszú ideig kutatták, mi okozhatja ezt a súlyos betegséget, nem találták az okát, és akkor előáll ez az izgága fickó egy ilyen ötlete, hogy mossunk kezet. Semmelweist ugye kirúgták, és 25 évvel azután, hogy közzétette a felfedezéseit, egy nagy orvos kongresszuson testületileg elvetették a tanításait. Na most a Gerson módszer ehhez hasonlóan egy megdöbbentően egyszerű módszer, hihetetlenül nagy mennyiségű vitamint,
ásványanyagot, nyomelemet juttatnak be a testbe. A már megbetegedett testbe? Igen, általában olyan betegek jutnak, ezért izgalmas a Gersonnak a statisztikája, mert általában olyan betegek kerülnek hozzá, akikről a hivatalos orvostudomány már hivatalosan lemondott. Tehát akikkel már semmit nem lehet kezdeni, és ő belőlük produkál nagyobb százalékban gyógyulást, mint a hivatalos orvostudomány, és a nagyon nagy mennyiségű tápanyagbevitel mellett egy erőteljes méregtelenítés, ez a kúra lényege, meg természetesen az is, hogy nagy lelki erő kell hozzá, mert nehéz megcsinálni. Alapvetően azok csinálják végig, akik nagyon elszántak, de nagy százalékban meggyógyulnak. Mondhatjuk azt, hogy ebben a gyógyítási folyamatban tulajdonképpen, mivel erős diéta van, kiéheztetik a szervezetet, és a szervezet önmagát meggyógyítja, felfalja a rákos sejteket, vagy biológiailag, te mint orvos nyilván ezt jobban érted, mi történik? A szervezetnek van egy rendkívül erős regenerációs, helyreállító folyamata, a szervezet igenis képes meggyógyítani önmagát, ha van miből. Ehhez anyagokra, tápanyagokra van szüksége, és hát az az izgalmas, hogy azok a tudósok, akiket idézek, bebizonyították, hogy az egészség kérdése már régen megoldott. Tehát elvileg nem kellene megbetegednünk, az az izgalmas, hogy miért nélkülözi, vagy miért nem használja az emberiség ezt a tudást. Nem is olyan régen ott hagytuk abba a beszélgetést itt a 100.6-on dr. Lenkey Gáborral, hogy a szervezet képes meggyógyítani saját magát. Akkor miért nyúlnak bele az ember szervezetébe? Miért kell nekünk gyógyszereket szedni? Mert ha fáj a fejembe, veszek egy gyógyszert, talán ezen nagy pusztítást nem érek el. Viszont egy népbetegségről szóljunk, például a magas vérnyomásról, ha valaki elkezdi szedni az ehhez való kapszulákat, akkor egy életen át szednie kell. A szervezet ilyenkor miért nem képes meggyógyítani önmagát? Hát a szervezet nem képes vegyi anyagokkal meggyógyítani magát, amik nem képezik az ő szerves részét. Viszonylag ritka az olyan ember, aki súlyos aspirin hiányos állapotban kerül kórházba, és azonnal pótolni kell nála az aspirint. A gondolkodásmód eltorzult, de nem csak véletlenül torzult el, durván 100 évre lehet visszavezetni ezt a folyamatot. 100 évvel ezelőtt is, ezt nagyon kevesen tudják, a gyógyítással foglalkozó szakembereknek körülbelül 30%-a gyógyított vegyi anyagokkal, és képviselte az úgynevezett tüneti orvoslást, mert a ma orvoslás az alapvetően tüneti orvoslás. Tehát magyarul nem az okot szünteti meg, hanem az okozatot. Így van, tehát ha valakinek fájdalma van, akkor az valamit jelez. Világít a piros lámpa, hogy valami nagy baj van. Ha fájdalomcsillapítót adunk, azt ahhoz lehetne hasonlítani, mint hogyha a tűzjelző villog, és ráborítunk egy kabátot, hogy ne villogjon, ne zavarja a szemünket az a csúnya fény, és akkor ugye nincs tűz. Körülbelül 100 éve indult el az a folyamat, a Rockefellerék és egyéb befektető csoportok hatására, hogy át kellene alakítani az orvostudományt, az ő tulajdonukban volt a vegyipar, és készen álltak arra, hogy gyógyszereket is gyártsanak. És a könyvedből ez nagyon szépen kiderül, le van vezetve, és ez egy elég brutális dolog, amint te végigmész. Magyarul Rockefellernek volt pénze, benyomta bizonyos klinikákba, és attól kezdve az ő gyógyszereit írták fel az orvosok. Mi történt ugye azokkal a klinikákkal, ahova nem nyomtak pénzt? Hát az oktatási intézmények, ahogyan ma is látjuk, mindig is komoly anyagi problémákkal küzdöttek, tehát valahol az életképesség határán nevickéltek. Nem kellett őket direktbe bántani, csak meg kellett erősíteni azokat, akik elfogadják ezt a Rockefeller-féle koncepciót, és egy 10-15-20 év alatt nagyon érdekes átalakuláson ment végig az orvosképzés, azok az intézmények maradtak életben, amelyek a gyógyszerközpontú orvoslást képviselték, és ma már azt tartjuk természetesnek, amit ma látunk, ezt a képet. Nem is olyan régen ott hagytuk abba a beszélgetést dr. Lenkey Gáborral, hogy annak idején Rockefellerék pénzt nyomtak bizonyos orvostudományi intézményekbe, ahol nem volt pénz, ott természetesen ezek az orvostudományi intézetek megszűntek, tehát magyarul megmaradtak a Rockefeller birodalmak, akik a Rockefellerék által gyártott gyógyszereket írták fel a betegeknek, és hát ez ugye nem kevés pénz volt, itt hagytuk abban nem is olyan régen. Azóta ezeknek az egyetemeknek a leszármazottjaival találkozunk tulajdonképpen szerte a világban. Ez Magyarországra is igaz? Ez mindenhol a világon igaz, és mondom, ez nagyon fontos, ma már természetesnek tartjuk, hogy ilyen az orvoslás. Alapvetően az orvostudományt 2 részre lehetne osztani. Az egyik egy hivatalos, a gyógyszeripar által elismert és szponzorált orvostudomány, és van egy úgy lehetne mondani, egy föld alatti mozgalom az orvostudományban, aminek olyan jeles képviselői vannak, mint Szent-Györgyi Albert vagy Seje János, és még sok más nevet mondhatnék, akik
egy teljesen más megközelítést javasolnak az egészségbetegség kérdésében. Az ő általuk felfedezett dolgokat, ha használnánk, meg lehetne előzni a betegségeket, és nem megvárni, míg kialakul, és utána vegyi anyagokkal csillapítani a tüneteket. Ezen jutott erre egy történet, egyszer egy orvos mesélte, hogy egy idősebb néni petefészekrákkal került hozzájuk, és mondták, hogy meg kell operálni. Mondta, hogy már visszajövök, mert nekem most haza kell menni, mondták, hogy feltétlenül, stb. Eltelt 2 hónap, és az orvosok mondták, biztos meghalt a néni, és egyszer megjelent, és mondta, hogy hát aratás volt, meg kellett csinálni a dolgait, és a néninél nem volt rák már a szervezetében, ugyanis dolgozott, nem foglalkozott vele, ette a friss zöldségeket, gyümölcsöket, és meggyógyult. Ez egy kiugró példa, vagy esetleg minden ember képes lenne erre a dologra, hogy saját magát így módon meggyógyítsa? Azt szokták mondani, hogy boldogok a tudatlanok, ugye, mert sokszor túllihegjük a problémát, és nagyon az orvosokra hallgatunk. Nagyon nehéz felmérni azt, nagyon jó a kérdés, nagyon nehéz felmérni azt, hogy milyen hatással van egy emberre, amikor közlik vele, hogy ő egy gyógyíthatatlan halálos betegségben szenved, amire ugye nincs módszer. És arra nincsenek statisztikák, hogy vajon hány emberben képződött már rákos daganat és gyógyult meg spontán. Arra viszont azt az orvostudomány is tanítja, hogy az emberi szervezetben állandóan képződhetnek, és képződnek is rákos sejtek, és mégsem lesz mindenki rákos. Így van, tehát előfordulhat, hogy valaki spontán meggyógyul belőle természetesen. 1 hét múlva ismét várjuk Önöket, ugyanekkor ugyanitt, akkor már egy picikét úgymond, hát veszélyesebb vizekre elvezünk, hiszen amikor Gábor vele találkoztam, az volt az első kérdésem, hogy nem fenyegettek-e még meg, azt mondtad, hogy eddig még nem, és én meg azt válaszoltam, hogy ami késik, nem múlik. Tehát végül is ez a könyv, ez sok mindent támad, és jó, hogy az orvosokat nem, hogy az orvosok miért nem tehetnek arról, hogy esetleg ennyi a beteg, arról szólunk a jövő héten, tartsanak velünk akkor is. Üdvözlöm Önöket, ez az Akvarádió, itt a 100.6-on, a mikrofonnál ebben az órában Szendi Hajni, és folytatjuk azt, amit 1 héttel ezelőtt elkezdtünk, hiszen ismét vendégem dr. Lenkei Gábor, a Cenzurázott Egészség című könyv szerzője. Szia, köszöntelek! Hát azt ígértem a hallgatóknak, hogy az 1 héttel ezelőtti adáshoz képest egy picikét most már azért veszélyesebb vizekre elvezünk, hiszen ez a könyv, a Cenzurázott Egészség, hát sok mindenkit támad, de elmondtad, hogy az orvosokat nem. Az orvos írja fel viszont a gyógyszert, ami nekünk árthat, amitől betegebbek lehet, és aminek mellékhatásaiban rengetegen meghalnak, akár elismerik ezt a tényt, akár nem. Miért nem támadod az orvosokat? Akkor azt hiszem, ebből adott a kérdés. Nincs rá szükség, mert az orvosok, ugyanúgy, ahogy az egészségesek is, a betegek, egy tudatos folyamatnak az áldozatai, és gyakorlatilag jóhiszeműen, mint ahogy én is, beiratkoznak az orvosi egyetemre, és átmennek egy 6 éves képzésen, ha cinikus lennék, azt mondhatnám, hogy agymosáson, és ennek végén ugye folyamatosan csak annyit tanulnak, hogy ez a betegség, ez a gyógyszer, ez a betegség, ez a gyógyszer, és semmit nem tanulnak a betegségek megelőzéséről, az egészség megőrzéséről, így aztán egyfajta tudatlan állapotban állnak a betegségek előtt, és nincs más ötletük, mint felírni azt a gyógyszert, amit tanultak, vagy amit a gyógyszergyárak képviselői javasolnak. Ezért mondjuk el a hallgatóknak, hogy működnek a dolgok. Ugye, ha valakinek fáj a torka, akkor erre van körülbelül 30 féle antibiotikum, amiről tájékoztatást kap egy adott házi orvos. Mi alapján választja ki a házi orvos esetleg azt, hogy melyik antibiotikumot adja, esetleg nagyobb haszna van belőle, vagy szebb ajándékot kapott valamelyik gyógyszergyártó cégnek az ügynökétől? Mitől függ ez, te hogy látod, mint aki egykor valóban gyakorló orvos volt? Hát lehet olyan, akit csábítanak azok a nagyon érdekes utazások, és egyéb ajándékok, amikkel a gyógyszergyárak képviselői gazdagon elhalmozzák az orvosokat, de ha veszünk egy meg nem vesztegethető jóhiszemű orvost, neki nem áll rendelkezésére semmi eszköz ahhoz, hogy ellenőrizze, mennyire megbízható egy gyógyszer. Nem is tudná ellenőrizni, azért valljuk be, mert nincs egy komplett laboratórium minden háziorvosi rendelőbe. Így van, tehát ő nem végezheti el minden gyógyszernek a visszamenőleges vizsgálatát, ez egyszerűen lehetetlen. Tehát alapvetően igazából azt fogja választani, amit nagyon jól kommunikálnak neki, amit sokat nyomnak neki, amiről a leginkább információja van, és ez jóhiszemű, azt gondolom, az esetek túlnyomó többségében. Akkor mit tett a házi orvos? Hát a házi orvos azt teheti, hogy megnézi a tudománynak azt az ágát, azt a vonulatát, amit eltitkoltak előle, és amit a legnagyobb tudósok tárnak elénk, és ebből én csak egy rövid kis bemutatót tartok a könyvemben.
Továbbra is dr. Lenkei Gáborral, a Cenzúrázott Egészség című bestseller könyv szerzőjével beszélgetek itt az Akvarádióban a 100.6-on. Ha az ember elmegy az orvoshoz, felírnak neki egy gyógyszert. Én minden esetben el szoktam olvasni, bár ritkán szedek gyógyszert, hogy mi a mellékhatása, és általában elolvasom, akkor van, mikor be se veszem, mert annyi mellékhatása van. Azonban számomra az egyik legnagyobb döbbenet a könyvedben az volt, hogy mi az, amit mi elolvasunk, és mi az, amit esetleg egy adott orvos megkap a gyógyszerismertetőben, és ennek ellenére felírja nekünk. Miért nem tájékoztatnak minket rendesen arról, hogyha mondjuk beszedünk egy gyógyszert, hogy ne fájjon a hasunk, attól esetleg meg is halhatunk. Most ez egy nagyon szélsőséges példa, de hasonlót említesz a könyvedben. Valóban betettem egy konkrét példát, ahol lehet látni a betegeknek szóló tájékoztatót is, azt, amit egy orvos tudhat, és hát a válasz azt gondolom egyszerű, nem akarom a nevét említeni, de azt a szert lehet, hogy sokkal kevesebben vennék be, ha 37-ként, az orvosoknak szóló listában 37-ként felsorolt mellékhatás, a hirtelen halál szerepelne a dobozon. Ugye milyen érdekes, a cigarettára rá van írva, hogy halált okozhat, a gyógyszerekre én azt gondolom, ugyanúgy indokolt lenne nagy, vastag, fekete keretben ráírni, hogy hirtelen halált okozhat, és meg lehetne nézni, hogy ezután hányan veszik be. Most te, hogyha háziorvosként rendelnél, tegyük fel, és kapsz egy adott gyógyszerről egy ilyen ismertetőt, aminek az szerepel a x-edik pontjában, hogy hirtelen halált okozhat, akkor ennek ellenére te felírnád? Én nem írnám fel, én azt az elvet vallom, hogy csak olyan gyógyszert vagy olyan terápiát javaslok bárkinek, amit én magam kipróbáltam. Ezért voltam nehéz helyzetben, amikor az onkológiai osztályon dolgoztam, és be kellett kötnöm a kemoterápiás infúziót a betegeknek. Mindig, mikor kötöttem be az infúziót, az volt a gondolatom, hogy saját magamnak nem engedném bekötni. Mert mi van abban az infúzióban esetleg? Hát nagyon erős sejtmérgek, és a legtöbb ilyen szernek a mellékhatásai között fel van sorolva, hogy rákot okoz. A rák ellen adott infúzió rákot okoz? Igen. A hiperaktivitásra adott gyógyszer egyik felsorolt mellékhatása a hiperaktivitás, igen. Erről a hiperaktivitásról fogunk még beszélni, mert hogy a másik döbbenet számomra ez volt a könyvedben, ami a gyerekekkel függ össze, és ez talán egy külön témát megér. Hamarosan folytatjuk innen. Nem is olyan régen dr. Lenkei Gáborral, a Cenzúrázott Egészség szerzőjével, írójával ott hagytuk abba a beszélgetést, hogy bizonyos gyógyszerek, hogyha beszedjük, hatalmas mellékhatásokat hozhatnak a szervezeten belül, ami vagy jelentkezik, vagy kiütésesek leszünk, vagy nem, mondhatjuk így. Azonban a könyved tele van statisztikával, ami arról szól, hogy hány ember hal meg évente gyógyszerek mellékhatásai miatt. Tehát ezért ez egy döbbenetes szám, ezt egy kicsit részletesen elmondanád ezeket az adatokat. Rendben van, azt gondolom, hogy mindenkinek tudnia kellene. 1998-ban jelent meg az Amerikai Orvosok Szövetségének tudományos folyóiratában, ez a legnagyobb példányszámú ilyen lap a Földön, az az adat, hogy az Egyesült Államokban, és ez nagyjából érvényes Európára is, az Egyesült Államokban az első számú halálok a szív-érrendszeri betegségek, a második a rák, a harmadik az agyi-vérkeringési zavarok, és a negyedik a gyógyszermellékhatások okozta elhalálozás. Hogy számot is mondjak, ez évente 120-130 ezer embert jelent, de ezek a beazonosított és bejelentett esetek, a valódi számról nincs igazán fogalmunk. Igen, nem mindig derül ki, hogy az ember miben hal meg, a gyógyszer mellékhatásába, vagy pedig az adott betegségbe. Meg hát gondolom, hogy ugye ezek a halálesetek, amikről beszélsz, de hát hány olyan mellékhatás lehet, akár allergia, vagy a tüdővel kapcsolatos problémák, amiről nem is tudjuk, hogy a gyógyszer miatt van. Így van, nagyon nagy jelentősége van. Egy másik cikk ugyanebből a folyóiratból, tehát az Amerikai Orvosok Szövetségének lapjából 1996. januárjában jelent meg, ami a nagyon divatos zsírcsökkentő, koleszterincsökkentő gyógyszerekkel foglalkozik. A szerzők bemutatják, hogy ezek a szerek, igaz, hogy bizonyítottan még csak rákcsálókban, de ott rákot okoznak, ezért felhívják a figyelmet arra, hogy csak rendkívül ritka, rendkívül indokolt esetben lenne szabad ezeket a szereket használni. Hát nem ez történik, fűfa szedi, és azt gondolom, hogy sokkal-sokkal többen szedik ezeket, mint ahány embernek indokolt vagy szabadna szedni. És hát itt jönnek be a gyógyszeriparnak a nagyon gátlástalan trükkjei. Itt igazából az a veszély fenyeget, hogy a jóhiszemű emberek nem képesek elfogadni, hogy ekkora gátlástalanság áldozatai lehetnek. Az egyik legjobb rejtőzködés annyira disznónak lenni, hogy az hihetetlennek tűnjön mások számára. A koleszterin sztoriban azért fel lehet fedezni olyanokat, amikor összeül egy 9 főből álló bizottság,
amelynek 8 tagjáról később kiderül, hogy gyógyszergyárak finanszírozzák, és megváltoztatják a koleszterin normál szintjének az értékét, egy kicsit lejjebb szállítják, és egészen pontos számítások szerint ezzel csak az Egyesült Államokban 7 főre virradóra 7 millióval több embernek indokolt koleszterin szint csökkentőt szedni. Jó biznisz. Ez nagyon jó biznisz, hogyha ez tényleg így van, már pedig úgy gondolom, hogy nem csak légből kapott számok ezek, amiket mondasz, és hát, hogy mi a legnagyobb üzlet a gyógyszeripar szempontjából az az, ha valaki minél hamarabb lesz beteg, és minél tovább szed bizonyos gyógyszereket, tehát magyarul úgymond már gyerekkorban el kell kezdeni a dózisok adagolását. Én amikor erről olvastam a könyvedben, 2 hónapig nem nyúltam a könyvhöz, annyira felháborodtam, hogy mi a felháborodásom oka, hamarosan kiderül. Önök az Akvarádiót hallgatják, azon belül is nem győzünk ugye folyamatosan magunkhoz térni, legalábbis én így vagyok ezzel, és gondolom a hallgatók közül is sokan, hiszen dr. Lenkei Gábor, a Cenzurázott Egészség című könyv szerzője a vendégem ebben az órában, és a jövő héten is vele fogok majd beszélgetni. És hát azt állapítottuk meg egy pár perccel ezelőtt, hogy a legnagyobb biznisz az, ha valaki minél hamarabb kezd egy gyógyszert szedni, és minél tovább szedi a gyógyszert, legalábbis a gyógyszergyártóknak ugye ez egy jó biznisz. Tehát kezdjük a gyerekeknél. Milyen betegséget lehet úgymond kitalálni, vagy van-e valami olyan betegség, amitől egy gyereknek már gyógyszert kell szednie? Hát az, hogy mit tekintünk betegségnek, az attól függ, hogy a szakemberek mit neveznek el betegségnek. Van egy olyan betegség, amit úgy hívnak, hogy hiperaktivitás. Ez egy új keletű kifejezés, egy pár éves. Igen, ez egy új keletű marketingfogás, igen. Hiperaktív gyerek, nagyon sok szakember tiltakozik. Azt mondják, ilyen betegség nem létezik, vagy ha egyáltalán létezik, akkor rendkívül ritka lehet, semmiképpen sem annyira tömeges, mint ahogy megpróbálják beállítani. Bocsánat, tehát hogyha az orvosi álláspont az az, hogy azért nincs hiperaktivitás, mert mondjuk az agyban, a szervezetben egy adott, mondjuk hiperaktívnak megbélyegzett gyerekben nem találunk semmit, ami erre utal. Így van, tehát kutatók megnézték, és semmiféle elváltozást nem találtak. A könyvemben szándékosan idézem nagyon neves szakembereknek a tiltakozását, ilyen például van közöttük pszichológia professzor, vagy van közöttük egészségügyi miniszter helyettes, és számtalan egyéb nagyon fontos szakember. Magyarországról? Nem, külföldről, világszerte, tehát úgy próbáltam, van Japánból, Olaszországból, Kanadából, minden országból, vagy sok országból. Hiperaktivitás, én azt tudom mondani, hogy ha annak idején létezett volna ez a diagnózis, akkor engem biztos, hogy hiperaktív gyereknek minősítettek volna. Egy normális gyerek nyüzsög, eleven, érdeklődő. A figyelmét akkor lehet lekötni, hogyha nagyon érdekes, nagyon vonzó, nagyon izgalmas a téma, akkor viszont le lehet kötni, lehet látni, tehát nem olyan nagyon bonyolult dologról van szó. Akkor lehet, hogy most a pedagógusokat támadod. Nem, a pedagógusoknak sem könnyű, nem akarom őket bántani. Nekik is van egy nagyon feszített menetrend, egy gyakorlatilag teljesíthetetlen tanterv, ami nagyon zsúfolt és hát nagyon megterhelő. A szülők számára is, akik otthon átnézik a gyereknek a tankönyveit. Ugye van ez a kitalált betegség, a hiperaktivitás, az Egyesült Államokban már több mint 8 millió gyereket ráállítottak erre a gyógyszerre. Amit ez ellen adnak? Igen, amit ez ellen adnak. Tehát nagyon jól működik a dolog, sőt, egyes országokban arra készülnek, hogy a szülő tiltakozása ellenére is kötelezően elő lehessen írni, és akkor a gyermeknek az iskolában kell bevennie ezt a gyógyszert. A szülő engedélye nélkül elérhető az Amerikában, hogy egy gyereknek gyógyszert adjanak be? Szülő engedélye nélkül persze, sok helyen elérhető. Hogyne. Azért ez döbbenetes, és a könyvedben mondasz egy olyan példát is, hogy ugye rengeteget látunk a híradóban olyan eseteket, ahol tömegverekedések vannak iskolába, fejbe lövik a tanárt, lemészárolják a félosztályt, évekkel ezelőtt ilyen nem volt, és te ezt is mondjuk a hiperaktivitás elleni gyógyszerrel hozod összefüggésben, vagy vannak rá példák? Igazából megint azt mondom, hogy ez nem az én véleményem, hanem tudományos vizsgálatoknak az eredménye, amiket én idézek. Igen, bizonyítottnak tekinthető, hogy az úgynevezett antidepresszánsok vagy egyéb pszichére ható gyógyszerek nagyon nagy mértékben növelik az öngyilkossági hajlamot és az agresszivitást. Nagyon jó kis nyugtatók, ugye? Tehát, ha van egy gyerek, akinek azt mondják, hogy te fiam hiperaktív vagy, Amerikában vagy Magyarországon, bizonyos helyeken felírnak rá gyógyszert. Ez a gyerek éveken keresztül szedni fogja. Történik nála valami változás, vagy mi lesz ezután, mi az út? Hiszen azzal kezdtük a beszélgetést, hogy a gyógyszeriparnak az az érdeke, hogy valaki minél tovább szedjen gyógyszert, legalábbis ugye ez a te feltételezésed. Tehát mi az útja egy ilyen gyereknek? Viszonylag kevesen tudják azt, hogy ezek a gyógyszerek, amik a pszichére hatnak,
alapvetően kábítószernek minősülnek, de nem utcai drogok, hanem orvosi, gyógyszertani szempontból kábítószernek minősülnek, tehát mindenképpen kialakul hozzászokás, és viszonylag azt is kevesen tudják, hogy az a gyógyszer, amit a hiperaktivitás kezelésére használnak, az egy módosított kokain. Valójában valódi kábítószerről van szó, és azt is viszonylag kevesen tudják, hogy a drogos halálesetek, tehát a kábítószer következtében történő haláleseteknek a 70-80%-a nem utcai drogok következtében jön létre, hanem orvos által receptre felírt kábítószerek okozzák. Hát azt hiszem, hogy ez a sok információhoz, és hogy egy kicsit magunkhoz térjünk el egy hét múlva ismét várjuk Önöket. Köszönöm, hogy itt voltál. A múlt héten és az előtti héten is itt az Akvarádióban a 100.6-on ebben az egy órában dr. Lenkei Gáborral a Cenzúrázott egészség című bestsellerkönyv vagy botránykönyv szerzőjével beszélgettem, és ez a beszélgetés a mai nap folyamán sajnos véget ér, de én szeretném, ha majd visszajönnél később, meglássuk, hogy jól vagy-e. Szóval azt ígértem a hallgatóknak, hogy ezen a héten jön a Fekete Leves. Megírtad ezt a könyvet, azért mondtam, hogy botránykönyv, mert hogy elég sok mindenkit támadsz. Kiknek küldted el, milyen illetékeseknek ezt a könyvet annak idején? Nagyon fontosnak tartom, hogy fent is felébredjenek, ezért elküldtem az összes országgyűlési képviselőnek, minden miniszternek, a miniszterelnöknek, köztársasági elnöknek személyesen adtam a kezébe, elküldtem a legfőbb ügyésznek, az ombudsmanoknak, az alkotmánybíróság minden tagjának, és még sok helyre. Elküldtem azokhoz a hivatalokhoz is, akik valamilyen módon kapcsolatban lehetnek az egészséggel, az ANTS vezetőjének, az OGI, tehát az Országos Gyógyszerészeti Intézet vezetőjének, az OET, az élelmiszereket, és többek közt az étrendkiegészítőket engedélyező intézet vezetőjének, és elküldtem a Gyógyszergyártók Országos Szövetségébe is, tehát mondhatnám, hogy bedobtam az oroszlán barlangba. Válaszoltak-e neked valahonnan? A gyógyszergyártók nem. Én azt gondolom, hogy azt a taktikát folytatják, követik, hogy ha reagálnának rá, akkor lehet, hogy 5-10-szer ennyi ember olvasná el a könyvet, jobb csendben lenni, minden csoda 3 napig tart, és abban bízni, hogy a Lenkei majd elfárad. De hát ebben tévednek. Mert hogy vitamint szedsz, de hát erről egy picit később beszélünk. Szóval tehát pont azok nem válaszoltak, akiket megcéloztál. Nem lehet, hogy most lehet, hogy naív vagyok, mert hogy pár héttel ezelőtt azt mondtad, hogy az ember bizonyos nagy mértékű disznóságokra már azt mondja, hogy ilyen már nincs is, hogy megcsinálják velünk, hogy nem csak a külföldi, például az amerikai gyógyszergyártó cégek azok, akik gátlástalan módon bánnak az emberekkel. Itt kicsi Magyarország területén is igaz ez, amit leírtál a könyvedben? Természetesen igaz, és igazából az az egyik legfontosabb dolog, hogy az egész gyógyszergyártás, gyógyszeripar és a gyógyszeres kezelés valójában egy tudománytalan, megalapozatlan dolog, tehát a tudomány messze-messze meghaladta ezt a kényszermegoldást, és természetes módszerekkel az egészséget meg lehetne óvni, vagy helyre lehetne állítani. Vannak olyan népek, ahol még nem láttak gyógyszert. Soha bent laknak, mit tudom én, az őserdők közepén. Náluk például van magas koleszterin, vagy szívinfarktus, vagy daganatos megbetegedés, tehát kutatja ezt valaki? Igen, megnézték például egy ilyen népcsoport, akiket említek, a hunzák, ők távol-keleten élnek, teljesen átlagosnak mondható a 100 év fölötti életkor, de sokan 110-120 vagy annál több évet is megélnek, és nem csak ez az érdekes, hanem az, hogy gyakorlatilag életük végéig egészségesek, és azok a népbetegségek, amik a úgynevezett fehér embert sújtják, náluk ismeretlenek, gyakorlatilag nem nagyon találtak rákos esetet, magas vérnyomás, cukorbetegség, ilyen nem létezik. Több orvosexpedíció elment már hozzájuk vizsgálni, és a kutatásoknak az lett az eredménye, ami alátámasztja a Szentgyörgyi, Linus Carl Pauling, Selye és egyéb tudósok által felállított vonalat, hogy a betegségek túlnyomó többsége valamilyen hiányállapot következtében keletkezik. Ez a legfontosabb, az könyvednek tulajdonképpen a legfontosabb mondani valója, hogy vagy valamiből kevés van, vagy egyáltalán nincs a szervezetben, hogy mire is gondolunk, és hogy miért hasonlítható egy autóhoz az emberi szervezet, hamarosan kiderül. Folytatjuk a beszélgetést itt az Akvarádióban dr. Lenkei Gáborral, a Cenzúrázott egészség című könyv szerzőjével. Korábban ott hagytuk abba, hogy egy betegség vagy ezért alakul ki véleményed szerint az emberben, mert valami hiányzik a szervezetből, vagy pedig egész egyszerűen nincs is ott, tehát hiánybetegségekről beszélünk. Erről szól az egész könyvet tulajdonképpen. Alapvetően megint azt kell mondanom, hogy nem az én véleményemről van szó. Mondok egy mindenki által ismert példát.
skorbut, tengerészbetegség, C-vitamin hiány okozza. Évszázadokig keresték, hogy mi okozza, míg valaki rá nem jött, hogy meg kéne nézni egy másik irányba. Hát, ha nem valami okozza, hanem hát, ha valaminek a hiánya okozza. Ez már megint nagyon egyszerűen hangzik, nem? Olyasmi, mint a klórvizes kézmosás. Igen, túl egyszerű, hihetetlenül egyszerű. Akkor az orvostudomány el is indult ebbe, vagy sok kutató elindult ebbe az irányba, és rengeteg nagy áttörés keletkezett. Nagyon sok betegségről bebizonyosodott, hogy alapvetően hiánybetegség. És ez a vonulat egyébként nagyon leegyszerűsítette volna a gyógyítás gyakorlatát, és mondhatnám azt, hogy nagyon veszélyes mellékhatásai voltak ennek a kutatásnak és a vitaminoknak a gyógyszeripari érdekekre, gyakorlatilag halálos mellékhatásai lettek volna, ha ezt engedték volna. Ki nem engedte és miért? A miértet már tudjuk. Hát alapvetően a gyógyszeripar nagyon erősen gondoskodik arról, hogy ezek ne kerüljenek be az orvosképzésbe. Az orvosképzés gyökeresen át kellene alakítani, hogyha a tudományos alapokra akarnánk igazán helyezni. Másfelől nagyon sok helyen elérték azt, hogy az étrendkiegészítőkön komoly jogi korlátozást tudtak érvényesíteni. Magyarországon is így volt tavaly áprilisig. Lehetetlen volt megfelelő adagban forgalomba hozni vitaminokat, ásványanyagokat és nyomelemeket. És aztán van még egy nagyon izgalmas megoldás, hamis adatokat, félelmet becsöpögtetni az emberek fejébe, ez működik a legjobban. Ha valaki például fél attól, hogyha sok C-vitamint eszik, akkor veseköve lesz, vagy egyéb baja lesz, akkor nem fogja szedni, ha lehet kapni, ha nem lehet kapni, és ebbe a gyógyszeripar rengeteg pénzt, rengeteg energiát ölt. Említettél egy tavalyi magyarországi példát, és azt mondtad, hogy addig nem lehetett. Mi történt? Mert úgy tudom, hogy ebben is benne van úgymond a kezed. Nem tudom, hogy pontosan mennyire van benne a kezem. Talán benne van. Talán az is szerepet játszott, hogy a korlátozó jogszabályt megtámadtam az Alkotmánybíróságon. Azért a korlátozó jogszabályról 2 mondatot, hogy mindenki értse. Gyakorlatilag a korlátozó jogszabály az úgynevezett javasolt napi adag mennyiségéig engedte forgalmazni a vitaminokat, hogy ez érthető legyen. C-vitaminnál Szent-Györgyi Albert, aki Nobel-díjat kapott érte, ő naponta minimum 1000 mg-ot fogyasztott, ha nem jól érezte magát, akkor többet. Szent-Györgyi azt mondta, hogy ez egy alapvető élelmiszer. Nem is szabadna patikában forgalmazni, hanem az élelmiszerboltokban kellene, kilós kiszerelésben, mert alapvető élelmiszer, a sóliszt cukor mellett C-vitamin. Na most ehhez képest, hogy ő 1000 mg-ot fogyasztott, a javasolt napi adag az 60 mg, ami teljesen tudománytalan és teljesen megalapozatlan. Ahhoz viszont elegendő, hogy ne előzhessen meg az emberi test öngyógyító mechanizmusa bizonyos betegségeket. A műsorunk elején itt a 100.6-on, ugye a Cenzurázott Egészség című könyv kapcsán azt mondtam, hogy Lenkei Gábor egy kiváló hasonlattal él a könyvben, ami nagyon egyszerűen megérthető. Autó, ember. Hogy működünk mi, mint egy autó? Hát ahhoz, hogy egy autó jól tudjon működni, megfelelő üzemanyagra van szüksége, ebből a szempontból az emberi testtel igenis összehasonlítható. Az emberi test is akkor tud jól működni, ha megfelelő tápanyagokat, a megfelelő üzemanyagot megkapja. Ha egy autó mondjuk 98-as benzinnel kell üzemeljen és csak 5-öst kap, akkor a motor hamar tönkre fog menni. Gyakorlatilag ez történik ma az emberi testtel, hihetetlenül silány táplálékhoz jut. Minőségi éhezés, erre mondják azt, ugye? Így van, mennyiségileg ma már nem éheznek az emberek, de magyar kutatók vizsgálatai szerint 66 és 90 között például a káposzta elvesztette a vitamintartalmának 95%-át, a borsó 53-at, a tej 95%-ot, és a mikroelem tartalmát a búza elvesztette 50%-ban, az árpa 62%, a kukorica 82%-ban, tehát hihetetlenül silány az a táplálék, amit elfogyasztunk, és agrárszakemberek azt is mondják, hogy hogy a gyümölcsök vitamintartalmának 80-90%-a az utolsó 7-10 napban kerül a gyümölcsbe, ha ez zölden leszedik, sokáig szállítják, sokáig raktározzák, és mesterséges érlelésnek vetik alá, akkor gyakorlatilag csak az illúziónk van meg, amikor gyümölcsöt fogyasztunk, hogy vitamint vettünk fel. Azt lehetne mondani, hogy ma már a narancs is skorbutos. Tulajdonképpen több kárt csinálunk akkor, mint hasznot, hogyha bemegyünk egy boltba és mondjuk banánt veszünk, mert hogy az zölden lökik a hajóra, úgy kerül hozzánk. Tehát abban már akkor ezek szerint semmi nincs például.
Hát a vitamintartalma az mindenképpen minimális, töredéke annak, mint ami lehetne. Hogy több kárt csinálunk, azt lehet, hogy talán túlzás, de igazából van egy nagyon furcsa helyzet. Ez egy mesterséges helyzet, és egy kicsit kellemetlen a helyzet. Ma már élelmiszerekkel szinte lehetetlen pótolni, lehetetlen bevinni azt az üzemanyagot a testbe, amivel az jól tudna működni. Úgyhogy a mezőgazdaság, az élelmiszeripar gátlástalansága miatt rá vagyunk kényszerítve arra, hogy mesterségesen pótoljuk ezeket a hiányokat. Talán ezzel indokolható az is, hogy ugye a kismamáknak régen semmi vitamint nem kellett szedni, most pedig nem győzik kapkodni például a magnéziumot, a folsavat és hasonlókat. Igen, tehát egy nagyon mesterséges világban élünk, és ma így néz ki a táplálkozás, előétel, főétel, desszert és étrend kiegészítő, meg kell lennünk mindazt, ami az előző fogásokból hiányzott. Elérkeztünk az utolsó fejezethez, egy 3 hetes ciklus zárunk most le dr. Lenkey Gáborral itt a 100.6-on. Ugye a Cenzúrázott egészség című könyv bestseller, sokáig nem lehetett kapni, pótolják, folyamatosan eltűnnek a polcokról. Ezt gondolom, hogy neked azért jól esik a lelkednek, mert ahogy így az elmúlt hetekben, ahogy beszélgettem veled, azt tűnt föl, hogy ilyen messiás tudatként vonulsz végig itt az egészségügybe. Tehát mondtad, hogy várják, hogy elfáradjál, meg mondanak rád mindent, fűfát, virágot, de téged nem érdekel, mész előre. Igen, én azt gondolom, hogy soha nem fogom feladni, a könyv végére oda is írtam. A kötelességem, tehát én tettem egy orvosi esküt, én elköteleztem magam valaha a tudomány mellett. A tudomány megoldotta az egészség kérdését, közkincsé kell tenni. Ha feladnám, akkor saját magam köpném szemközt. Mi a megoldás? Én azt gondolom, hogy a megoldás egyfelől az, hogy széles körben elterjesszük az emberek közt ezt a tudást. Már 40 000 könyvet megvettek, 3-4 ember olvas el egy könyvet átlagban, tehát jóval több mint 100 000 ember ezt már elolvasta. Eddig tartottam élő előadást 10-12 000 embernek, és nyomom tovább a politikai vonalat is. A kormánynak volt egy nagyon jól kinéző egészségügyi programja, ami hatalmas hangsúlyt helyez a megelőzésre. Megvalósulni még szinte semmit nem láttam belőle. Mikori program ez? Hát ez a mostani kormányindulásakor meghirdetett program, de ez bármelyik kormány programja lehetne, tehát ez nem egy politikai szöveg, amit most nyomok. Minden kormánynak kötelessége lenne, hogy az legyen a programja, és meg is valósítsa. Még nem sok mindent láttam belőle, bár tavaly azt észlelni lehetett, hogy a gyógyszeripar olyan hatalmas erővel bír, hogy még a kormányt is meghátrálásra kényszerítheti. És hát nem kis pénzekről van szó, ahogy leírod a könyvedben, hogyha a gyógyszerekről beszélünk, hiszen egy másfél oldalon taglalod körülbelül, hogy mennyibe kerül előállítani egy gyógyszert, és mennyiért adják el. És ráadásul ezek olyan gyógyszerek, amikről írsz, ami teljesen hétköznapi és ismert, például nyugtatók, hasonlók. Így van, tehát egyfelől összegében is a világ második legnagyobb bizniszéről van szó, úgy tűnik, hogy a fegyvergyártás után ez a második legnagyobb biznisz, és nyereségességében viszont lehet, hogy a legelső. Itt van egy táblázat a könyvben, sokan szednek, nem véletlen, hogy a gyógyszeripar manapság nagyon nagy hangsúlyt helyez arra, hogy sokan szedjenek nyugtatót. Ezeknek hihetetlenül alacsony az előállítási költsége, és nagyon szép pénzért eladhatók. Itt idézek egyet, aminek $136 kerül 100 tablettája, mondhatjuk, hogy 136 forint, úgy könnyebb, és 2,5 cent, 2,5 fillér az előállítási költsége, a szorzó 5700-szoros. Nem mindegyik ennyire jó biznisz, van, ahol csak 28-szoros, van, ahol csak 217-szeres, és van, ahol csak 1344-szeres a szorzó, de mindenképpen egy figyelemre méltó üzletről van szó. Az élelmiszeriparban dolgozók most verik a fejüket a falba, hogy a kenyéren meg például hány forint a haszon. És hát muszáj vagyok föltenni egy kérdést, elolvassuk a könyved, hiánybetegség. Nem úgy eszünk, muszáj bevinni valami fajta pluszt, tápanyagokat, vitaminokat, stb. És a könyved végén ott szerepel 3 vitamin, amit ti fejlesztettetek ki. Így van, én azt gondoltam, hogy kötelességem. Tehát igazából a dolog az úgy néz ki, hogy ha valaki kínálad -10 fokos hidegben is nincs rajta kabát, akkor kabátot kell ráadnom. Akkor is, ha ez törvény tiltja. Ezért állítottam össze olyan csomagokat, amik tudományos eredményeken alapuló csomagok, amik a lehető legjobb arányban tartalmazzák a szükséges vitaminokat, ásványanyagokat és nyomelemeket,
és amikor még ezeket tilos volt forgalmazni, én akkor is forgalomba hoztam ezeket, értesítve az összes hatóságot arról, hogy a jogszabály ugyan nem engedi, de az alkotmány szerint jogom van ezeket forgalomba hozni, és senki sem bántott. Nem történt még az, hogy valaki azt mondta neked, hogy hú, milyen jó marketinges ez a Lenkei, ír egy könyvet, hogy el tudja adni a vitaminját? Hát azt gondolom, hogy ha ez marketingfogás lenne, aranyos a kérdés, akkor lehet, hogy egy kicsit óvatosabb könyv is megtette volna ezt a hatást. Ehhez nem biztos, hogy neki kellett volna menni a gyógyszeriparnak. Többféle vitamin is szerepel a könyvet hátulján, attól függ, hogy ki milyen idős, vagy milyen munkát végez, vagy betegsége van-e, vagy nincs. Nagyon sok ember elfordult a vitaminoktól egy-két televízióadásnak köszönhetően, amelyben kimutatták, hogy amit beszedünk, abba a fele nincs benne, mint amit a dobozra ráírnak. Nálatok ennek a vitaminnak a gyártása hogy történik, ki ellenőrzi, mik vannak benne, mert hogy nagyon sok vitaminról szólsz, de gondolom a legfontosabbak kerülnek ebbe az acsiba. Erre 2 gondolattal tudok válaszolni. Azt gondolom, hogy az étrendkiegészítők lejáratása az a gyógyszeripar propaganda munkájának a része. Lehet, hogy vannak kevéssé megbízható készítmények is, de azért azt gondolom, hogy a túlnyomó többségük az igenis rendben van. Aztán egy másik dolog, ijesztgetik az embereket a várható mellékhatásokkal. A könyvembe betettem rengeteg tudományos kísérlet eredményét, ahol azt bizonyítják orvostudósok, hogy a nagy adag vitaminok semmiféle veszélyt nem jelentenek. És hát végül pedig még el kell mondani azt is, hogy egy pillanat. Az volt a kérdés, hogy ellenőrzitek. Igen, azok a készítmények, amik hozzánk kerülnek, azok az Egyesült Államokból ki sem jöhetnek, ha nem mennek át egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szigorú vizsgálaton, amit az amerikai FDA, ez a Food and Drug Administration, gyógyszer és élelmiszer ellenőrzési hivatal végez, és ki sem engedik az országból, ha nincs benne az a mennyiség. Nagyon szigorú ellenőrzésen megy át. És akkor ez úgy, ahogy van, ahogy mi már fogyasztók megkapjuk, úgy kapjátok Amerikából? Alapvetően az alapanyagokat vesszük meg, és itt történik a kiszerelés Magyarországon. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Egy utolsó kérdés, lesz-e folytatása a könyvednek? Igen, lesz, több folytatás is lesz. Azt gondolom, hogy az embereknek szükségük van egy olyan egyszerű kézikönyvre, ami segítséget nyújt nekik abban, hogy ha ők akarják megóvni a saját egészségüket, akkor milyen eszközökhöz nyúlhatnak. Ez egy kézikönyv lesz, és nem sokára megjelenik egy másik könyv, ami még ad további adatokat a gyógyszeripar gátlástalanságáról. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és bízom benne, hogy Budapest után, meg nem tudom, már mindenfele jártál előadással, de a megyénket valahogy még kikerülted, hogy előbb-utóbb tudunk szervezni majd ide neked, vagy valaki szervez neked ide a környékre egy előadást, és a Cenzurázott Egészség című könyvet pedig sokan fogják olvasni. Köszönöm, hogy itt voltál, és vigyázz magadra. Köszönöm a lehetőséget, és vigyázok.